Az hogy van? Hol vagytok? Nem, én a vonatos tudok. Na. A vonattal megyek a hegyekbe. Nem tudom a híveket, hogy mi történt vele. Talán nagy köveket tettek belé. És azt tartja őket. És azt én kivelem kicsi köveket. Azt tudálok rája. Hol vagytok? Székelyek. Hangosul. Hol vagytok, székelyek? Földet biztos látok. Elvették tőletek. Másének halátok. Vigyázz, hogy azt a házunk előtt